Ugye a mi úrunk Jézus Krisztus arra biztat, hogy gyertek hozzám mindjárt, kik elfáradtatok, kik az életterhét hordozzátok, és én felüdítlek titeket. És azt látjuk a Szentírásban, hogy nagyon sokan tényleg elmentek Jézushoz. Segítséget kértek tőle. Ott van a Zakeus, mondjuk ő nem kért segítséget, de a garadai ördögös, ő se kért segítséget. És mégis Jézus segített rajtuk. De ugye ott van a Szentírásban például a jerikói vak, ő kiabál, Jézus, Dávid fia, könyörülj rajtam. Úgy sokszor elgondolkoztam, hogy ez az ember nem kiabált volna, vajon Jézus megállt volna-e ott mellette. Valószínűleg tartom, hogy igenis Jerikó piac terén sokkal több koldus, nyomorék, bajba lévő ember volt. És azokon Jézus nem tűnik, hogy segít. Ugye, amikor vihar van a tengeren, és Jézus alszik a bárkába, hát mindig Isten biztos tudja, hogy ezek nagy bajban vannak. És mégis, hogy mondjam, megvárja, hogy ébresztő, mester, itt gáz van, el fogunk süllyedni. Tehát, hogy mondjam, Jézus mondja itt is, hogy gyertek hozzám. Én felüdítlek. És azt látjuk, hogy nagyon sok ember bizony nem keresi Jézus társaságát, és évek óta hurcolja magán ugyanazokat a problémákat. Ugye megosztottam reggel egy képet, hogy ő egy nő, cipel egy csomó bőröndöt, nem is látszik, csak egy nagy csomagok vannak. És egyiken írja, hogy a múltam, meg a másik, a harag, nehéztelés, csomó minden. És azt írtam alá, hogy vasárnap van, gyóntatószékek, mit van vannak, ne cipeljük magunkkal, hibáinkat, menjünk be, ott a franc, ott legyen az egészet, rakjuk le. Mindenféle sérelmeket, évek óta ott van bennünk, de azt gondolta, vagy mondta, vagy rám nézett, és nem tudom, miféle, és akkor hurcoljuk magunkkal. Gyóntatószékben hisszük azt, hogy Isten szeretete felszabadít. Magunk, a mások bűnétől megszabadít. Isten gyermekének szabadságába élhetek. Élek-e vele? Én azt gondolom, hogy ugye gyógynövényes napokra jöttünk, hát biztos, hogy nagyon sokféle finom, egészséges gyógynövény van. És tényleg, mit tudom én, néhány kollégámat, azért sokról ismerem, annyi emberrel találkozok, és tudom, hogy ha megtalálja a bajára azt a gyógyszert, azt a gyógynövényt, akkor kivirágzik, megnyugszik, életerővel telik el. El kell menni szakemberhez. Ugye, én hiszem és vallom, hogy Jézus nem ilyen konkurencia, ne lojálat nem csinál. Tehát ő nem mondja azt az egyeseknek, hogy ha mennyi te fiam, és vessél, és aras, dolgozzál verejtékesen munkával, és akkor ő közben meg ha kell, hanem kenyeret szaporít. Nem, ő úgy szaporítja a kenyeret, hogy megáldja a földet, és lám-lám, Péter és Pál napján elkezdtek aratni. És tényleg, hogy mondjam, telnek a magtárok. Tehát Isten így szaporítsa a kenyeret. Szent Ágoston mondta, hogy nem az a csoda, hogy 5000 embernek Jézus Jeruzsálemben, ott a Szentföldön enni adott 2000 évvel ezelőtt, hanem az, hogy ma is 7-8 milliárd embert táplál Isten a drága anyaföldből. És ugyanazt gondolom az egészségügyről is. Tehát én nem hiszem azt, hogy Isten azt szeretné, hogy mi papok, vagy valaki kézrátételre esett, hogy mindenkit meggyógyítsunk. Nem, hát akkor mi értelme lenne orvosnak menni, tanulni 6 évig, és utána még tovább, hogy akkor aztán, mint szakember, nekiállás dolgozzál. Tehát ez is egy csoda, hogy ad a 21. században orvosi hivatást a fiataloknak. És ő szépen elcsendesedik, és nyugodtan felkészül, és más strandra megy, és bulizni megy, és ő neki ül, és nyalja a tankönyvet, és felkészül, és szépen, nyugodtan is, és orvosságokat állít elé gyógynövényekből, meg más egyébből.
Én hiszem, hogy ez az Isten akarat, ezen az úton akar vezetni. Hát ugye, ismerős a Szentírásban a történet, amikor Jézus otthon marad, és küldi kettessével a tanítvány, menjetek, vigasztaljátok a szomorúakat, gyógyítsátok a betegeket, segítsetek az embereket. És az a tanítványok elmennek, Jézus otthon marad egész nap, imádkod, és ezek, amikor visszajönnek, akkor azt írja a Szentírás, örömébe felújjon, és áldja a mennyei atyát, aki kinyilatkoztatta ezt a kicsinyeknek. Igen, ugye tegnap elmentünk, és meglátogattunk egy lányt. Hát ötödikes volt, Szárhegyen ilyen tatárdombi ünnepség volt, és akkor ott a kismillió ember összegyűlve, több mint 1000 ember és minden, és egy nagyon szép ünnepség. Az idén is meg fogjuk tartani. Azt hiszem augusztus utolsó hétvégén. Na és oda jött hozzám egy ötödikes kislány, szép, szőke, aranyos gyerek, azt mondta, papbácsi, mentsen meg engemet. Adtam neki egy puszit, elmondom, gondolom, nézte, kutya nincs, semmi, hát itt nem kergeti senki, hát mi van. Hát kiderült ugye, hogy ő neki az anyukája eltűnt, az apukája nem is volt, és hogy nagymama neveli, de nagymama beteges, öreg, és ő úgy érzi, hogy el fog veszni. Hát nagyon aranyos volt, hogy mondjam, meglátogattuk a nagymamát, nem tudom miféle. Egy igen tűzlő pattant leányzó volt, és hát ugye elvittük ő Gyulafehérvárra, és ottan, hát ő elkezdett szépen tanulni, és hát ugye szemre való lány volt, és hogy mondja, az egyik kispap elkezdett utána legyeskedni. Aztán felhívtak engem Fehérvárra, hogy ügyeljek a leányaimra, én meg elmondta, ügyeljenek ők meg a fiaikra. Na és ez volt az egyetlen szóváltás köztem és Fehérvár között az elmúlt 30 évben. Na de, hogy mondjam, én elvittem a leányzott Tusnádra, de hát a fiú azt meg összepakolt, és elment, és nyugaton valahol dolgozott, és nem tudom miféle. Közben is ugye azért volt olyan, hogy Anna Mária elkérenzett, és eltűnt, és akkor kiderült, hogy nagymamánál nincsen, és sehol nincsen. És ugye, hát ránk van hivatalosan bízva, és akkor már végül nevelő, hogy jaj Istenem, hogy kerestessük a rendőrökkel, meg minden. De én nekem eszembe jutott ez az Otto, és felhívtam én az anyukáját, és azért itt van nálunk, hát mondta, szeret világa, mi nem szóltál, milyen dolog ez. Hát hogy mondjam, így, meg úgy, meg amúgy. Tehát voltak ilyen, na, turbulenciák, mint a repülőn valamikor, hogy mozog minden. Na de, mikor ez a lány érett, ez a szakiskolát végzett, mind biztattam, na, kicsi szívem, neki kell állni, menni 11-ben, aztán leérettségizni. Jaj, nem, ő azt mondja, hogy men, dolgozni most. 18 éves, ő men férhez. Egy napot sem vár, kész, vége, mindennek. Na és, hát a fiú az Otto, ugyanaz az Otto, hát hogy mondjam, akkor már Németországban kicsi pénzt gyűjtött, és ők vesznek 100 kecskét, és akkor megváltsák a világot. Na. Hát na, most én mit tudom, egy 18 éves lányt, hogy mondjam, az olyan, mint a cunamival szembeállni, tehát hogy ennek semmi esély az embernek nincsen, nem tudom miféle, és hát ugye a székely-varsági hegyekbe ki is költöztek, hát egy vettek egy ilyen dubaszerűséget, és akkor abban volt ágy, meg mindenféle, és akkor hát volt egy kis napellem, szólt a Mária rádió, és mentem, és hát mint a legyek, ugye, úgy voltak a kecskék körülöttük, és nagyon finom sajtot csináltak. Hát most úgy remélem, hogy is hívják a finánc, az nem hallgassa ezt a szentmisét, vagy más misét hallgat, nem tudom miféle. Én közben meg átvettem tőle 50-100 kiló sajtot, azt elmentem Pestre, kétszer olyan árba el lehetett adni, mint amennyiért ők itthon árulták, de az van, hogy ezeknek a hegyi esztenáknak hát nincs kölyá által, vagy szanepid által jóváhagyott, hogy mondjam, sajtkészítő műhelye. Hát ő ott, hogy tudja, csinálja. Na most ezt épp ezért hivatalosan nehéz eladni, mert ez egy olyan termék, ami nem fér bele a képletbe, és akkor logikus, hogy mit tudom én, hogy kecske sajt hát kétszer annyit érne, mint a jó sajt, vagy a tehén sajt, mert tehénnek sok teje van, kecskének kevés, sok baj van vele, de nem adják meg az árát. És akkor, hogy mondjam, nincs kitalálva piac, és nem csak nekik, hanem egyáltalán az egész
legeltetés, meg minden, ezért is volt az, hogy a Szent Ferenc Alapítvány mondta, hogy nagyon fontos lenne a pásztor képzés, és ez az egész szakmának a, hogy mondjam, átszervezés és átgondolása, minden, na hát, hát aztán ők addig-addig, hogy is ilyen fiatal házasok voltak, én eskedtem meg őket, meg minden, hogy összehoztak egy babát, na őszire, hát egy egyéb, egy nagyon aranyos orsikát, és nem tudom miféle, és utána még egyet, na és akkor aztán logikus, hogy sok babával, hegytetején, kecskével, minden, ez a komplikált volt, ott hagyták a kecskéket az apukának, és hát ugye akkoriban volt egy kedves család, Svédországba kiment, és nem is akartak visszajönni, a bácsi meg is halt, a néni ott jól el van, és úgy gondolta, hogy a házukat az alapítványnak adják, hogy vigyek én gyerekeket, de hát most van 3-4 szobácska benne, tehát nem volt arra alkalmas, hogy én a gyerekeket vigyek, meg mit tudom én, miféle, aztán Anna Mária, amúgy az a jelszó, és aztán jó, hogy tudjátok, hogy amelyik fiú, lány, ügyesen, családot alapít, gyereket vállal, azt az alapítvány megpróbálja kis tafírungozni. Aki összeáll valakivel, hát azt a gonoszmének tafírungozza fel, hogy mondjam. Na, tehát ezt így is gondolom. Tehát adja meg a módját, kérje meg a kezét, gyűrű, puszít, a nagysű, akkora lakodalmat rendezünk, hogy hetet, hét országra szól minden, de én az ilyen összeállásokat, meg mit tudom, ide-oda elmegyünk ketten Németországba, aztán hazajövünk hárman, szóval én ezt úgy nem így díjazom, na most így köztünk legyen mondva. Na de Anna Mária megadta a módját, kapott is egy házacskát, és akkor bement, én emlékszem, potyogtak a könnye, és azt mondja, atya, én itt 5 gyereket szülök. Hát már 2 megvan. Na de volt neki még egy testvérki, egy húgocskája, aki tehát ugye nálunk volt Tusnádi házban gyermekvédelmi helyezésben is. Hát az addig járt, hogy most ő lett a gyámja, mert nagykorú, meg minden. Saját húgát neveli, hát kicsit babysitter is a lány, de hát hogy mondjam, na. Azt mondtam, múltkor jövő, hogy atya, álmomban se gondoltam, ilyen nehéz kamaszokat nevelni. Mondom, kivel vétkezik, azzal bűnődik, visszakapja általában az ember a gyerekétől azt, amit ő a szüleinek ajándékozott. Gyertek hozzám mindnyájan. Igen. Én azt mondom, Isten nevébe ez a lány hozzánk jött. És tegnap, mikor búcsúztunk, a kicsi Orsika sírt, hogy ne menjünk el, még maradjunk. És hogy le volt térgyelve és vigasztalta, le is fényképeztem, meg is osztottam ezt a képet. Nagyon szép volt. Én úgy gondolom, hogy jó dolog jónak lenni. Jó dolog, megéri az, hogy az ember, hogy mondjam, egy kis virág palántával kínlódik, és az facsemetével, hogy éldegél, aztán megtámadja ilyen bogár, olyan bogár, és akkor te gondozod, és törődsz vele, és akkor nagyra nő. Százszárason, Istennek legyen hála, ültettünk sok cseresznyefát, és akkor most levittem a kollégákat, a tanév zárása, az egészet, hogy mondjam, és akkor na, hát mondtam, hogy jöztünk egy kertből cseresznyézni. Egyik fán ilyen van, másik fán olyan van. Jó, hogy elültettük, jó, hogy gondoztuk. Hát sokkal is dolgozott abban a kertben, annak idején. Mondjak egy pletykát róla is. Zsóka akkor végzett, 18 éves volt, pattanás, na, hogy mondjam, egy robbanás előtti kézigránát kihúzott szeggel, és hát mindent meg tudott ő csinálni. Még annál is többet, na. És hát egyszer meg, és hát lóg a keze. Hát mondta Zsóka, mi lett a kezeddel? Hát azt mondja, megpotlott, elesett, lehet, hogy eltörött. Hát ha elviszem a kórházba, meggipszelik, persze el van törve, nem tudom miféle hasonló. Meg másnap le, megint százszor, hát nincs a kezdén a gipsz. Hát mondom, hova lett? Hát azt letörött. Hogy letörött a gipsz a kezére? Hát azt a diót törtek a gyerekekkel, és eltörött a gipsz. Utólag kiderült, hogy a pókhálót szedte az emeletes ágyról le, a hálóinkben megbotlott és leesett, és úgy törött el a keze. Na, Istenem, hát én mit
tudulgattam ezt a leánkát, hogy valahogy nagyra nőjön, felnőjön. És milyen jó, hogy mondjam, na, hordozgattuk kórházba, ide-oda, minden, de most itt a Csíksomi házat, ugye, vezetést, boldogítsa a Csíksomi gyerekeinket, ne? Na, ezt persze nem azért mondtam el, hogy visszaéljetek az információval, és ezt azt mondjátok, hogy a Magácska is olyan volt, de 18 évesen rá lehetett bízni gyerekeket. És azok a gyerekek tiszták voltak, azoknak a gyerekeknek friss diót törtek. Rendben volt. És én nem kellett, nem aludjak déván azért, mert vajon Zsóka nevelőni, hát hogy is hívják. Tudtam, hogy lehet, hogy csinál baklövéseket, de azt tudom, tudtam, hogy gondját viseli a gyerekeknek. És azt most déván is, hál' Istennek, nyugodtan aluhatok, mert tudom, hogy szőke, kicsit fuzsitus, nem tudom, miféle, de ennek ellenére a szíve, az esze, lelke ott van, és vigyáz rátok. Igen. Tehát én azt gondolom, hogy jó dolog jónak lenni, jó dolog a másikba bízni, jó dolog Isten nevébe valakit befogadni, jó dolog a másik kezét megfogni, jó dolog ilyen az evangélium szellemébe élni és dolgozni. Jó dolog gyógynövényt ültetni, gyereket vállalni, akár vér szerinti gyereket, mint ez a fiatalember, és akár úgy, mint Zsóka, angróba, Isten nevében. Hát, na, Piroska jött, befogadnak-e, nem, hát befogadtuk. És Piroska kicsi kislány volt, amikor befogadtuk, aztán még óvodás se volt. És lám, mostan lassan elér oda, hogy érettségizni fog, és én azt gondolom, hogy bárhogy alakul az élete, hát Zsókával, meg a többi nevelővel leülünk, és hát majd a mennyek országával lesz, hogy kikönyökön, és nézhet, hát Piroska, ilyen szép verseket ír, hát nem is hittik volna. Na hát, és milyen komoly nő lett, és hogy szidja a gyerekét, hát ne pásd azt az unokát, te se voltál jobb. Na, igen, én azt gondolom, ennek van értelme, ezt érdemes csinálni. Érdemes igenis az evangélium fényében, szellemében, lelkületében élni. Én ennél jobban, szebbet nem tudom. Na hát, akit meggyőztem, az álljon föl, akit nem, az maradjon úgy, majd azt még egy óráig prédikál. Milyen gyorsan felálltak a gyerekek. Hiszek egy Istenbe. Testvéreim, Isten szent színe előtt állunk, csendesedjünk el, és fogalmazzuk meg kéréseinket. Mennyei Atyánk, mindenek előtt Ferenc pápáért imádkozunk. Erősítsd meg ezt az embert, hogy azt a mérhetetlen terhet, amit az egyház vezetése jelent, alázattal, szeretettel, bölcsességgel hordozni tudja. Urunk Istenünk, nagyon nagy szeretettel imádkozunk. A székelyföldi gyógynövényekkel foglalkozó családokért, közösségekért, emberekért, add, hogy valóban ízletes, egészséges növények nőjenek kertjeinkben, mezőinken, réten, és azokat akaratod szerint szépen begyűjtve, szárítva, forgalmazni tudják az itt élő emberek. És imádkozunk a Szent István ház minden egyes lakójáért, ad, hogy ennek a háznak is
de Szent Ferenc alapítvány többi háznak is lakói növekedjenek napról napra kedvességbe, bölcsességben. Imádkozunk a kirepült gyermekeinkért is, akik már maguk is édesanyák, édesapáká váltak. Áld meg őket! Segítsd, hogy valóban apai-anyai hivatásukat, mindennapi munkájukat szorgalmasan, kitartással szépen végezhessék. Nagyon szeretettel imádkozunk egy tolószékes néniért. Nagyon-nagyon szeretett volna eljönni a szentmisénkre. Sajnos nem érte meg. Koronavírus előtt beszélgettük, tervezgettük, de a napokban hallottam, hogy meghalt. Adj neki örök nyugodalmat. Kérünk téged, hallgass meg minket. Köszönjük Istenünk, hogy ezt a pár kérést hangosan kimondhattuk, de arra kérlek, hogy a gyermekeink, kollégáink, támogatóink kéréseit is jóságosan hallgass meg, válts valóra, te, aki jössz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen.